Szevasztok, ez itt a heti animék bódós verziója, méghozzá a 42. epizódjával. Sajnos csak közepes résszel volt dolgunk, viszont így is voltak értékelhető jelenetei. Volt egy hangulatos kis kedvenc fogásunk, láthattuk, hogy a mai ninják mennyire fogékonyak a videójátékokra, illetve a bank kisközpontba került. A rossz főnök és az öngyilkos jelölt pedig számomra a legjobb szakasza volt az epizódnak. Történet szempontjából tehát így eléggé jól állunk, viszont látvány szempontjából nem, mert ismételten voltak érdekes fejeink. A hetes csapat azt a küldetést kapja a falun belül, hogy kapják el az elveszett macskát. Ha emlékszünk még rá, akkor Narutóék is átéltek ilyesmit, mivel nekik is volt ilyen macskás küldetésük. Azt hittem, ellövik majd azt a poént, hogy Boruto is megszívja a helyzetet, mint Naruto, mikor nem bírt a macskával, de sajnos a készítőknek most nem volt fantáziája. Bizony tréfáért kiáltott most ez a jelenet, de így is megvolt a jó hangulata. Mitsukinak hála elkapják a macskát, és ezúttal is a mellső lábainál ragadják meg az állatot, ami eléggé furcsa. Az animékben gyakran tesznek így, pedig ha megpróbálnák, akkor a macska azonnal ficánkolna. A macska a gazdája egyébként nagyon szép kialakítást kapott, és külön jól esett szoknyában látni végre egy nőt a Naruto világába. Boruto unja már ezeket a könnyű küldetéseket, amik szerintem méltatlanok a ninjákhoz, ezért panasszal él annál a hölgynél, aki elossza a küldetéseket. Engem egy kicsit zavart, hogy a hölgy nem nyitotta ki a szemét, és az ábrázolása is a női lítatta át valamennyire, de ennek ellenére is rendelkezik bájjal. Egyetértek a hősünkkel, hogy komoly melóra vágyik, Konohamarunak ellenben igaza van, hogy hiába vágynának veszélyes küldetésekre, ha ezt a békeidőszak egyszerűen nem engedi meg. Hatalmas jelenet volt, amikor Boruto megvette az új ninjás játékot, majd megmutatta Mitsukinak, aki érdeklődve figyelt, bár sose játszott még ilyesmivel. Mind a ketten rendkívül barátságosak voltak, sőt, amikor Boruto visszaemlékezett arra, hogy egyszer éjszakában nyúlóan játszott, majd jött az anyja és lebuktatta őt, hát ez egészen emberi jelenet volt. A bankos küldetés nem egészen úgy történt, ahogy azt gondoltam, és az nagyon jó. Azt hittem, hogy valódi rablókkal kell majd a hőseinknek megküzdenie, mint ahogy az Boruto is elképzelte, de ehelyett kézzelfogható helyzetet kaptuk. A rendőrfőnök megjelenése alig tér el a szokványos epizód szereplőktől, ráadásul egy Jonin-ról van szó, aki az Uchiha klán egykori szerepkörét tölti be az embereibe. Az öltözék sokat változott ahhoz az egyenruhához képest, amit például annó Sasuke-n is láthattunk, ez a sapka pedig szerintem egyáltalán nem kellene ide, mert ezzel megrontja a ninjás hatást. Boruto először nem akarja elvállalni a küldetést, Sarada rafinált ösztönzése viszont megteszi a hatását. Egyedül merészkedik be a bankba, ahol egy mellénybombás tag fogadja. Szerintem simán le lehetett volna verni a fickót, vagy becsapni egy jutsuval, de úgy kívánta a helyzet, hogy legyen időnk meghallgatni a történetét. Ezért kellett megkötözni Borutót, és ezért hallgattuk meg utána a fickót, hogy hogyan jutott el idáig. Rendes munkás volt ő, becsületesen dolgozott, majd a főnöke kipécézte, és addig ment, amíg ki nem rúgatta szegény. Elrendezte, mintha a fickó infókat szivárogtatott volna ki, és az köztudott, hogy japán mentalitással élve a kirúgott embereket hát nagyon megszokták szorongatni ezen a téren. Általában egy japán munkás az egész életét egy helyen dolgozza le, mert ilyen jól végzi a dolgát. Ha pedig mégis kirúgják, megesett, hogy nem is talál másik munkát, mert ezzel foltesett a becsületét. A bomba elindul az elhamarkodott döntés miatt, miután azonban Boruto megmutatja a játékot, és a fickó rájön, hogy a munkájával boldoggá tehetett valakit, már nem is akar meghalni. Ekkor jön a bibi, hogy a bombát mégse lehet leállítani, az idő meg csak pereg, de hát Borutónak van egy jó ötlete. Az a terve, hogy a villámmal kisüti a ketyegőt, ami ezáltal majd leáll. Nem vagyok én tűzszerész, de azt gondolom, hogy ez egy jó módszer lehet, bár azt sajnáltam, hogy a villámot egyáltalán nem mutatták. Mivel a fickó senkinek se ártott, így megúszta a büntét, és még új állása is lesz. Kiderült, hogy szegény jó embert végig manipulálták, és a tettes vélhetőleg az a felbukkanó maszkos alak lehet, de azt egyáltalán nem értem, hogy miért jó ez nekik, hogy bántják a jó embereket. Voltak gyengébb arcaink az epizód közepén is, de a legfurcsábbat akkor láttam, amikor a hetes csapat a küldetés végeztével üldögél. Mitsukival semmi dolgom nem volt, ám a társai egészen furcsa ábrázolást kaptak. Felismerhetőek, de ha összevetjük a rendes tekintetükkel ezeket a verziókat, akkor szinte megharap bennünket a különbség.
Bizonyíték erre az epizód utolsó jelenete, ahol Borutóék a naplementében sétálgatnak, és ahol kitűnően vannak megrajzolva. A következő részben a Byakuya banda garázdálkodását akarják a hőseink megállítani, ami nem lesz könnyű. Ezek a rózsaszín szirmok vajon tényleg az igazi Bleach-es Byakuyára fognak majd utalni? Shikamaru sógizik egyet a fiával, ami biztosan hangulatos lesz, de akcióval sem lesz hiányunk. Kire adjátok az újabb epizódot? Ez volt a heti anime Borutós változata erre a hétre. Találkozunk a legközelebbi alkalomkor. Addig is hellóztok! Ha tetszett a videó, lájkolj, kommentelj és iratkozz fel!